amelyik már előző vékony karcsúszos. Segít lelkileg. Videózom. Barátom. Nekem van otthon egy 12-es Dobermanon, van mellette egy 5 éves másik, és most van egy Csinálnám a túlós sütit. Tehát... De bolondod a macska. Sajnos az ember látja a utáján, hogyha már ezt a vége felé jár. Szerintem élvező is. Rajtam van. Köszönöm szépen, köszönöm a beszélgetést. Majd elfáradt. Köszönöm szépen a beszélgetést. Nagyon szívesen szépen. Mindjárt, itt a jelenlás. Kofi. Jaj, Joda mester. Valami szívás volt, nem tapadó. Gyere már, te kis hülye.